Szevasztok! A mai videóban Custom PC Tycoonnal fogunk játszani. Még nem játszottam ezzel a játékkal soha. Tehát ez a játék még nekem nagyon új. És amikor már láttam, hogy milyen PC-ket lehet építeni, megbolondultam. Tehát még gyors a tutorialt, vagy nem tutorialt, ezt a elejét még gyors megcsinálom. És majd utána még jelentkezek. Na addig mindegy. Akkor majd jelentkezek. Nem, csak vicceltem. Mindegy. New. Ügy. Ugye rohadtul nem foglalkozok semmivel. Egy. Háttérzai, bocsi. És ha jól hallottam, pódium. Körülnéztem mindent, és itt van egy Electric Store. Itt vagyok. Eddig is itt voltam. Húha. És jön a pénz. Akkor ezért éri meg kirakni a pódiumra. Ebből veszek. Ramból veszek 2. Hogy hívják ezt? Ja, nem memo. Mondjuk lehet memory. Ebből veszek 1. Kellene fog nekem tápegység. Na, itten körbenéztem, hogy milyenek vannak. Hát egyikre sincs pénzem, mert az már gold. Mindegy. Már vettem. Azt hiszem, már vettem. Ja, már vettem. Jobbat. Ja. Mindegy. Csak megnéztem, hogy van-e prémiumom, vagy VIP-m, na. De úgy látszik, hogy még nem vettem meg. Nem baj. 20-ba kerül, vagy 100. Hát, inkább a 20-asat, jobb a hűtés. Bocs, hogyha sok a vágás, de unalmas részeket muszáj kivágni. Amúgy sem lehet annyira nagyon hosszú videót fölrakni. Mindegy. Kéne már a CPU-na. Gyerünk. Gyerünk. Egyesével jön a pénz, vagy mi a tök? Úristen. 5-ösivel. Jaj, de jó. De szeretem.
Nem, úgy nem szeretem. Nagyon lassan így. Kérdezhetétek, hogy miért nem veszem meg ezt, mert mindig a jobb kell. Fejleszteni kell. És hogyha már kurvára elegem van, bocsánat, hogyha már rohadtul elegem van, akkor veszem meg az olcsóbbat. És még nincs elegem. De mindjárt az lesz. Jaj. A hangomért bocsi. Csak tiszta fogyatékos vagyok néha. Én ezt biztos, hogy nem veszem meg. Soha. Biztos, nem. Biztos, nem. Ez már X. 2 ventilátoros. Wow. Ugyanazt tudja mind a 2, csak annyi, hogy ennek jobb a hűtése. Bruh. A tökömnek kell jobb hűtés. Mondjuk például a cségósoknak. Ezzel úgyse fogok cségózni. Csak úgy van. Nem érdekel a hűtő. Rohadtul nem érdekel. Ebbe sincs. Mégis jó. Mennyibe kerül a fel? Akkor másikat eladom. Mert ebben minden jobb. Tehát ez... Egy romból is jobb van. Meg kb. Így mindenből. Azt hiszem. Yep. Még a GPU is jobb azért, mert a másikban nincs is. 200-ig. Másikban nincs is GPU, tehát inkább magyarul beszélek. Videokártya. Lehet, hogy valaki érti, és lehet, hogy nem. Lehet valaki érti, és lehet, hogy valaki meg nem. Na. Tényleg ezt... Egy $50 úgy eladom, mint annak a rendje. Ez már remélem nem 50-et ad. 50-et? De jó volna. 5-öt. Közben az OB-s még itt nem. OB-s. Na. 20 valamennyit ad. 27-et. Talán. Mindegy, leszarom, most nem fogok matekozni itten. Jóisten, az matekozzon. Nem, amúgy nem tudom Istent. Aki akar, majd az matekozik. Én biztos nem. Biztos nem. Soha. Gyűlölöm a matekot. Na, mégiscsak kell hűtő. De egyet nem értek. Miért vízhűtés? Vagy javítsanak ki, hogyha... Vagy javítsatok ki, hogyha ez nem vízhűtés, de... Nagyon úgy néz ki, mintha vízhűtés lenne. Nagyon. Amúgy az lehet nem vízhűtés. Vagy csak kínai vízhűtés. Ki tudja. Mondjuk csövek vannak ott, és nem vezetékek. Mint például itt. De inkább ez is vízhűtés. Meg ez is, de itt már például vezeték van. Vagy nekem tudja, lehet ez is vízhűtés. De ezek, ez a 3 fixen vízhűtés. Azt lehet, hogy ezek csak ilyen fogyatékos megoldású szarok. Már bocsánat a méltatlan kifejezésért, de lehet, hogy egy kínai szarpiacról vették, vagy nem tudom.
Mindegy, ebből veszek ennyit, nem tudom mennyi kell bele, ennyit veszek. Annyi kő. Inkább veszek többet, vagy kevesebbet. Veszek, az a lényeg. Jó, többi az nem lényeges annyira. Na, most leszedem a pódiumról. Pódium. Jó ezzel a játékkal játszani, még nem játszottam vele, még csak videókat láttam. Tehát jó játék. Csak egyet nem értek. Miért nincs vezeték? Miért nincs vezeték? Imádom nézni, hogyha egy játékba fölgyullad a PC azért, mert béna vagy, és úgy rakod a ventilátort, hogy bekapja a vezetéket. De nincs itt vezeték. De mi? Úgy utálom ilyenkor a játékokat, de nincs vezeték, jaj. Amúgy lehet, hogy ez az X-es szar, amúgy lehet, hogy mi az? Nem mondjuk drágám, hanem mi az? Hogy mondjam? Erősebb. Nem tudom, nem vagyok jártas ebbe, tehát nekem aztán tök mindegy, hogy milyen, csak legyen. Tehát na, szerintem most még tudjátok mit, szerintem mára nem lett ennyi a videó, vagy lehet, ki tudja, most kicsit farmolok még, azt ha valami érdekes van, akkor még jelentkezek, hogyha nincs, akkor majd később jelentkezek, de jelentkezni fogok valamikor. Na, itt vagyok. Egy picit farmoltam, és meg tudtam venni a kövigépet, ami nem lett sokkal jobb. Amúgy a legtöbb dolog majdnem ugyanaz. Nem minden, de a legtöbb. Szerintem bocs, hogy ilyen rövid lett a videó, meg minden, de szerintem már ennyi lenne az egész videó, mert így is majd nem tudom, hogy le kell levágnom belőle valamennyit, vagy nem, na mindegy. Holnap az biztos, hogy egy ilyen bemutatkozó videó lesz, de amúgy ez egy közös csatorna. Lehet, hogy most bemutatkozó videót kellett volna csinálnom, de nem azt csináltam. Mindegy. Én vagyok a csapatban a Miska. A haverom az meg a Gubi, mindegy. Mindegy. Bemutatkozó videó nem tudom, hogy mikor lesz. Lehet, hogy soha. Mindegy. Annyi a lényeg, hogy majd lehet, hogy elkezdünk vlogolni, és minden, na mindegy. Ez a videó ennyi lett volna. Tetszett like, nem tetszett dislike. Akartok, iratkozzatok föl. Mindegy, minden hülye szöveg a
Csábítás, na mindegy. Na, csőztök.